Nemzetiségi névjegyzéki kérelem. Az 1-es pont a választópolgár adatait kéri. A kérelemben feltüntetett személyes adatoknak meg kell egyezniük a kérelmező lakcím igazolványában, vagy személyazonosításra alkalmas hatósági igazolványában, magyar hatóság által kiállított személyazonosító igazolvány, útlevél vagy vezetői engedélyben feltüntetett adatokkal, és magyarországi lakcímének érvényesnek kell lennie. A 2-es pontban nyilatkoznia kell, hogy ön a román nemzetiséget jelöli meg. Amennyiben ön csak az önkormányzati választásokra kéri a felvételét, úgy ebben az esetben részt vehet a nemzetiségi önkormányzati választáson, és az országgyűlési választáson az egyéni jelölt mellett pártlistára is szavazhat. Amennyiben ön az önkormányzati és az országgyűlési választásokra kéri a felvételét, úgy ebben az esetben az országgyűlési választáson a nemzetiség listájára szavazhat, pártlistára nem. A döntés kézbesítését tárhely mellett kérheti e-mailben vagy postai úton is, vagy pedig kézbesítési meghatalmazott részére. A nemzetiségi névjegyzéki kérelem az ön aláírásával válik érvényessé, a meghatalmazásra vonatkozó részre szintén a személyes adatait kell beírni, illetve a kért tanú nevét, lakcímét és aláírását. Kérem, éljen a regisztráció lehetőségével, építsük együtt a román közösséget.